Üdvözöllek a Halld meg és add tovább hangjegyzeteimben. Én Kántor Csilla vagyok, és válogatás nélkül beszélek olyan dolgokról, amik éppen aktuálisan érdekelnek. Ezekben a hangjegyzetekben gyakran lesz szó önismeretről, vállalkozásról, önkifejezésről, gondolkodásmódról és személyes produktivitásról, egy csipet hoppi kertészkedéssel megfűszerezve. A hangjegyzetekre most egy svédasztalként tekintek, amire kipakolok mindent, és bízok benne, hogy meghallod, és magaddal viszed, amire éppen akkor szükséged van. Most arról szeretnék egy pár gondolatot megosztani, hogy miről is szól a Halld meg és add tovább, és miért is választottam ezt a címet a hangjegyzeteknek. Először azt hittem, hogy arról szól, hogy az emberek meghallják azt, amit én mondani akarok, hogy meghallgassák az én történetemet, és igazából elég agresszív módon azt utána adják tovább. Azért elég hamar rájöttem, hogy ez nem rólam szól, hanem arról szól a Halld meg és add tovább, és az a célom és a vállalásom, az elképzelésem ezzel a hangjegyzet sorozattal, hogy a saját hangodat halld meg. Azt a belső hangot, azt, aki igazából ott van benned. Csak már nagyon-nagyon sok minden rárakódott. Ezért süket vagy arra, amit mondani szeretne, és nem hallod azt a történetet, ami belőled fakadna. Úgyhogy arra szeretnélek buzdítani, hogy halld meg ezt a történetet, ami benned van, és utána pedig oszd meg a világgal. Ígértem, hogy lesz szó önismeretről és vállalkozásról, és valahol a hangjegyzeteknek a címe így kapcsolódik össze. Ugyanis az én márka, a személyes márka nem létezik önismeret nélkül, és hogyha nagyon őszinte akarok lenni, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy a vállalkozás sincsen önismeret nélkül. Kiegészíthetném persze még, hogy fenntartható vállalkozás, vagy fenntartható személyes márka nincsen önismeret nélkül, ugyanis a személyes márka benne van, személyes. Az én márka benne van, én rólam szól, nem én rólam szól, de belőlem fakad. Minden, amit kiteszek a nagyvilágba, az belőlem születik. És azt gondolom, hogy éppen ezért félnek az emberek. Félnek a megítéléstől, hogy vajon fog-e másnak tetszeni. Mert nem arról szól a dolog, hogy fog-e másnak tetszeni az az adott poszt, vagy az az adott program, amit én kiteszek, hanem fogok-e én másnak tetszeni. Hiszen az a program, az a poszt, az a gondolat, az belőlem fakad. Félnek attól, hogy vajon elég jó-e az, amit mondanak. Elég jó-e az, amit ők gondolnak. Esetleg más, aki ugyanazon a szakmai úton jár, nem fogja-e őt bírálni. Viszont itt kell azt a hitet megerősíteni, vagy azt a világnézetet megerősíteni, ami arról szól, hogy mindenkinek megvan a saját és egyedi szerepe, életútja az életében, amit most él. Tehát semmivel sem kell többnek lennem, vagy kevesebbnek lennem, vagy másnak lennem,
fejlesztenem magamat, dolgozni magamon, hanem egyszerűen csak lenni kell. Lenni kell annak, akinek egyébként születtem, mert minden eszközöm és minden képességem megvan ahhoz, hogy azt a feladatot beteljesítsem, ami csak az én feladatom. És hozzá kell tenni, mert nagyon-nagyon fontos, hogy senki más nem tudja ezt helyettem megcsinálni. És, mint mondtam, ez az egész nem rólam szól. Nem csak rólam szól. Úgyhogy mondhatom, hogy senki más nem tudja azokat a történeteket elmesélni helyetted. Nem fogja más ugyanazt és ugyanúgy megélni és megtapasztalni helyetted. És senki más, csak te fogsz tudni egyedi és különleges dolgokat megszülni saját magadból. Tehát amikor ezzel a világszemlélettel kelsz és fekszel, hogy amúgy tényleg minden úgy van jól, ahogy van, és valóban minden akkor, és úgy érkezik meg hozzád, amire szükséged van, akkor ez az állandósult megkérdőjelezés, hajszolás, teljesítménykényszer, mutogatás, bizonyítási vágy enyhül, aztán eltűnhet. Valami ilyesmiről szól a Halld meg és add tovább, ezért bízom benne, hogy találtál valami olyat ebben a hangjegyzetben, ami felébresztette a benned suttogó kis belső hangot, ezért megköszönöm, hogyha megírod nekem ezt üzenetben, vagy valamilyen kommentet hagysz azon a platformon, ahol épp ezt a hangjegyzetet hallgatod, és nagyon bízom benne, hogy a következő alkalommal is találkozunk.